Megérkeztem a Nagy Ausztrál Horgásztúra következő helyszínére, amely egy Tree Haven, azaz Falmennyország nevű lovastanya közepén található kis tavacska. Szerettem volna mindenképpen meglátogatni egy olyan vízterületet, amely hasonlít az otthoni intenzíven telepített magántavakhoz. Nos, ez az. Ez egyébként a Melbourne-i Finomszerékes Horgász Klub első számú versenytava. Itt rendeznek folyamatosan úszós, rakósbotos és finomfégyel versenyeket egyaránt. Nem nehéz kitalálni, hogy a tóban milyen halak élnek? Hát nem mások, mint pontyok. Pontyok minden mennyiségben és mindenféle méretben, de emellett telepítettek még bele a kezdetekkor compót és bodorkát is. Hát nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy az előzetes híreknek megfelelően valóban sok pontyot tudok-e fogni. Az utazó csomagomból azokat a botokat választottam, amelyek a tó adottságaihoz a legjobban illenek, bár a méreteit látva ennek a tónak még e-botok hossza is túlságosan nagy, de nyilvánvaló azokkal tudok csak horgászni, amelyeket magammal hoztam, hiszen nem volt végtelen mennyiségű hely és lehetőség arra, hogy mindenfajta eszközt végül is a csomagomba pakolhassak. No de erre majd térjünk vissza később. Most viszont be fogom keverni az eredetőanyagot, és hamarosan megkezdem a horgászatot. Az első dobás. Jó helyre ment nagyon a bokor alá, és mindjárt meg is érkezett annak lakója. Megvan az első ponty. Imádom ezt, amikor minden úgy működik, ahogy azt elterveztem. Nem egy óriás, de annál szebb ponty. Hát ez nem volt egy perc sem. Letettem a botot, és pont a nyelét akartam a helyére tenni, amikor szépen elhúzta. Na hát ez már úgy működik, mint otthon. A tornádó elsöpör, úgy látom itt is mindent. A csalit visszahozta a hal. Ez még simán visszarakható, nem bocsékoljuk el a magyar finomságokat. Már szépen elkezdte engedni a színét.
De imádom ezt a pecát. De hosszú vagy. Gyere csak közelebb. Benne a merítőben. Van ebbe szép nagy ponty is. Nagy nyurga ponty. Kifejezetten kellemetlen hűvös idő van most itt Ausztráliában. Azért itt sem süt mindig a nap százágra. Mint ahogy eddig már jó párszor megtapasztaltuk, az időjárási jelenségek itt rendkívül intenzívek. Amikor megérkeztünk, nyugodtan mutatom, reggel még lényegesen melegebb volt, mint most. Közelmúltban végig söpört egy nagy felhőszakadás, rendkívül erős széllel, és lehűtött a levegőt legalább 10 Celsius fokkal. Komolyan mondom, fázok. Itt egy újabb szép ponty. Eddig viszonylag egy helyre dobáltam. Ennek az eredményeként a kapások rendkívüli mértékben felgyorsultak. A kioldódó és ott maradó kaja mennyiségre szerintem a bokor környékén lévő összes hal oda gyűlt. Amikor horgászverseny is sikerül a halakat az adott helyre gyűjteni és koncentrálni, és nyilván az a cél, hogy minél több halat tudjunk fogni, akkor egy módon lehet még gyorsítani egyébként a halfogásnak az ütemét, hogyha a csalit nem töltjük vissza a kosárba. Tehát így szabadon hagyjuk, mint ahogy ez most látható. Ha így bedobom, mérjük meg, nézzük meg, hogy hány másodperc múlva következik be a kapás. Most ért a vízbe, óra indul. Hány másodperc volt? Sok helyen horgáztam már a világban. Volt már szerencsém több intenzíven telepített tóban is horgászni, de ez azt gondolom, hogy szinte mindegyiken túltesz. A halak mérete és mennyisége igazodik a versenytavak igényeihez. Hát ezek tökéletes versenyhalak. Ráadásul ez egy ilyen koi beütésű, színes ponty. Nagyon szép halacska. Nem akarom túlfényezni magamat, de nyilván ahhoz, hogy ilyen sok halat tudtam eddig megfogni, az nem elsősorban az én érdemem, hanem az, hogy a tóban valóban ilyen sok és szép hal lakik, de nyilván a nekik bekevert etetőanyag azért úgy néz ki, hogy nincs ellenükre, sőt, egyre több és több gyűlik össze a horgászhelyem előtt. Úgy néz ki, hogy nagyon ízlik nekik. A rendelkezésre álló, megmaradt etetőanyagok közül tulajdonképpen már nem sokkal gazdálkodhatom. Ez nem más, mint a Big River öreg ponty és a nagy ponty etetőanyag. Ezt a kettőt kevertem össze, oly módon, hogy tettem hozzá még kevéske édesítőszert és nagy ponty aromát. Egy nagyon kellemes, intenzív ízű és aromájú keveréket kaptam így, amelyből a nagyobb, darabosabb szemcséket kirostáltam, mert ott horgászathoz, gyors horgászathoz szerintem azok teljesen feleslegesek, és ezzel horgászom most. Minden szép, hosszú. Ez a tornádó, ez nagyon bejött nekik. Ez tökéletesnek tűnik a gyors horgászathoz. Megpróbálok mondjuk egy másik fajta ízhát, esetleg az a tudok fogni még nagyobbat, vagy kettőt egyszerre. Na nézzük, mit szóltok a Roquefort sajthoz.
Ott jött fel a ponty. Láttam, azért dobtam oda. Ott van! Ott van fent! Meg is van. Ez a becsapódás után körülbelül 3 másodpercen belül kapta el. A kamerán keresztül előbb láttad a kapást egyébként, mint én a bospiccen. Ugye kellett a zsinórnak is egy kis idő, mire megfeszült. Na hát ilyen egy intenzív, gyors horgászat. Fárasztás közben talán feltűnhetett a figyelmes nézőknek, hogy én a visszaforgás gátlót szoktam kikapcsolni, miközben egy nagyobb halat akasztok. Általában behúzott fékkel horgászom, miközben persze ez az orsó gyorsfékes és egy fél fordulattal már tulajdonképpen lazítható és a megfelelő fékről beállítható, de gyakorta még ezt is, amikor versenykörülmények közepette horgászom, időveszteségnek gondolom, gyorsabbnak vélem a visszaforgásgátló kikapcsolását, és szükség szerint, hogyha hal megugrik, akkor előre hátra tekergetve adom neki a megfelelő mennyiségű zsinort. Persze ez kellő gyakorlatot igényel, mert hogyha az ember nem tudja megfelelő ütemben a halnak adni a zsinort, tehát nem tudja megfelelő ütemben visszafelé tekerni, akkor bizony könnyedén megtépheti. De hát ezt már azért volt egy pár éve, mire be tudtam gyakorolni. És az eredménye egy újabb gyönyörű hosszú nyúlgaponty. Aj, de szép hal! A roquefort sajt ízesítésű tornádó is ízlik neki. Ennyi volt. A kapási idő rövidsége a lényeg, hogy a becsapódás után nem telik el 4, 5, ez volt a 6. másodperc. Mi mennyiségű halnak kell ott lenni, hogyha ilyen hihetetlen módon fölgyorsult a halfogás üteme. Nagyon csipázzák ezeket a hazai finomságokat az ausztrál pontyok ezen a vizen is. Hát ide szívesen eljönnék versenyezni. Biztosra veszem, hogy a 100 kg az csak a beugró egy 5 orosztás horgászversenyen, hogy az ember a dobogó közelébe tudjon érni. Nem tudom, mekkora lehet ebben a tóban a legnagyobb méretű ponty, de ami biztos, hogy nekem ma ő eddig a legnagyobb. És végre a nap is kisütött. My friend, please take a seat. Okay, let's give it a go. Teamwork. Vendéglátom Howard Jones, az Ausztrál Finomszerékes Szövetség titkára, és talán kevesen tudják, még Ausztráliában is, hogy 1988-ban ő és barátai alapították ezt a szövetséget. Neki köszönhető az, hogy ez a fajta horgászmódszer ezen a kontinensen is meghonosodott, illetve, hogy a pontynak van becsülete, és szívesen horgásznak rá. Howard, do you like my fishing rods and fishing style?
Very much, very much. It's very nice. And it works. It works. Lassan be kell fejeznünk a horgászatot, mert délután vár még ránk egy fontos program Melbourneben. A Melbourne-i Finomszerékes Horgászklub meghívásának eleget téve egy előadást tarthatok, ahol kíváncsiak arra, hogy milyen a magyar horgászkultúra, hogyan horgászunk mi féderbottal Magyarországon, hogyan értjük el azokat a fantasztikus eredményeket az utóbbi időben, amelyekre joggal lehetünk mindannyian büszkék, és nyilván kíváncsiak arra, hogy a hétvégén megrendezett Federfest horgászversenyen, úgyhogy életemben először láttam azt a vizet, hogyan tudtam elérni a második helyezést. Ma sincs okon panaszra, fogtam halat bőven, amelyre a legjobb bizonyíték a kezemben tartott két csali. Egyértelműen ez a kettő volt a nap sláger csalia. Az embutrik és ananász ízesítésű változatból ennyi maradt, míg a másik, a Roquefort sajtból pedig 5 szem. Úgyhogy mind a kettő fullon volt, amikor elkezdtem a horgászatot, és egy csalival több halat is fogtam. Ez alapján lehet sejteni, hogy mennyi hal került ma partra. Mozgalmas és jó horgászat volt. A budapesti Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren kezdődött ez a nagy utazás, és most jelen pillanatban a Melbourne-i repülőtéren ér véget. Remek alkalom ez arra, amíg nem szállunk fel a gépre, hogy összegezzem ennek a túrának a tapasztalatait. Elsőként azonban szeretnék köszönetet mondani Stuart Easonnak és Howard Jonesnak a túra profi leszervezéséért. Nekik volt köszönhető az, hogy ilyen zökkenőmentesen, könnyedén simán jutottam el az ország minden pontjára, és horgászhattam arra, amelyre oly nagyon szerettem volna. És egyébként mi volt az álmom, mi volt a vágyam, miatt ide érkeztem volna? Nem titkoltam, az 5. földrészen is szerettem volna a saját készítésű csalival, a fluo-oldódó lebegő édesananász csalival halat fogni. 8 év alatt tulajdonképpen ezzel a legendás csalival sikerült a földet körbeutazni, és immár az 5. földrészen is a hőnállított pontot ezzel megfogni. Ráadásul ez több vízen is teljesült, sőt az igazi kuriózum az volt, hogy lehetőséget kaptam arra, hogy a Federfest, azaz ausztrál nemzetközi horgász féder verseny is részt vehessek, és ezen a rendkívül rangos kontinens bajnokságon végül a második helyet tudtam megszerezni. Nagyon nagy öröm és büszkesége számomra, hogy egy olyan vízszületen tudtam helytállni, amelyet életemben először láttam, és végül a legjobbak között tudtam végezni. Az ideérkezésem előtt nagyon sok kételj és dilemma fogalmazódott meg bennem, hogy vajon hogyan horgásznak itt pontyra. Mi igaz azokból a hírekből, mely szerint ugye a ponty itt egy üldözött és invazív hal, és igazából akik ráhorgásznak, azokat sem nézik, mondhatjuk nyugodtan semmibe. Na most én nyilván csak arról tudok beszámolni, és ezt a filmjeimben jól nyomon követhettétek, amit itt Ausztráliában megtapasztaltam. Márpedig látszódik, hogy nagyon komoly pontyos kultúra van, nagyon sokan horgásznak rájuk, és megbecsült halként tekintenek rá. A másik nagyon fontos dolog, hogy azok a hírek nyilván nem alaptalanok, amelyek szerint Ausztráliában ugye egy invazív halfajtára tekintendő a ponty. De ne feledkezzünk meg arról, hogy hogy került ide. Hát ez nem a saját lábán úszott át az Indiai-óceánon és került az ausztrál földrészre. Ide angol telepesek telepítették be, nem titkolt céllal, egyszerű, könnyen fogyasztható táplálékforrás, amelyet Európában megszokhattak. Az, hogy időközben változtak a táplálkozási szokások, az, hogy időközben az ember drasztikus módon belenyúlt a természetbe, és gátakkal és egyéb vízerőművekkel meglassította azoknak a folyóknak a sebességét, amelyekben az őshonos ausztrál halak éltek, és igazából számukra a körülmények már nem elfogadhatóak, és közben egy másik halfajta viszont megtalálta a számítását, vagy életrevalóbb volt, és tudott ezekhez alkalmazkodni, ez nem feltétlenül a pontynak a hibája. Mondnék erre egy másik konkrét példát. Ugye Magyarországon évszázadokon, vagy nyugodtan mondhatom évezredeken keresztül meghatározó halfajta volt a viza. Most jelen pillanatban esély sincs rá, hogy fogjunk, mert egyszerűen nem tud feljutni, felúszni a régi, eredeti
táplálkozási és ívási területére. De hogy mi lesz később a konynak az ausztrál kontinensen, a sorsa, azt majd az idő eldönti. Viszont ha nekem tényleg röviden dióhéjba kell összefoglalni mindazt, amit itt tapasztaltam, akkor egyértelműen azt mondhatom, hogy ez egy fantasztikus ország, rendkívül segítőkész emberekkel, nagyon biztonságos és élhető. Nyugodtan ajánlom bárkinek, mert ide érdemes eljönni.